Sziasztok! Boiler szerelés jön, már megint, ugyanis hát itt a boilernek a melegés csöve, ahol bemegy a falba, ott már hetek óta folyat, és egyszer már szereltem, akkor nem videóztam, mert akkor még azt hittem, hogy csak annyi az egész, hogy itt a falba, ahol a csőnek a menetes része belemegy, ott a tömítésnél folyat, és leszereltem a csövet, teflon szalaggal újra tömítettem, visszaszereltem, és akkor úgy tűnt, hogy meg is oldottam a problémát, de hát nem, tegnap megint itt észrevettük, hogy itt a boiler alatt áll a víz, és hát kiderült, hogy nem a tömítésnél, hanem maga a csőnek tulajdonképpen ez a tövénél, majd mindjárt megmutatom közelről, itt szivárog a víz, úgyhogy magát az egész csövet kell kiszerelni, kicserélni. Az előbb elszaladtam egy ilyen épületgépészboltba, és vettem egy ugyanilyen 80 centis flexibilis bekötőcsövet, 1353 forint, potomság. Hogyha boilerhez kell ilyen bekötőcsövet venned, akkor itt ugye ez a bejövő a hideg oldali, és a kimenő a meleg oldali is, ez a feles méretű menet, tehát olyan csövet kell kérni, aminek feles ez a menetes része, és utána a másik oldalon meg ugye attól függ, hogy milyen csatlakozód van, ugye itt a hideg oldalon, itt is egy ilyen anyacsatlakozó erre, tehát ez a bekötőcső, ami a hideg oldalon van, ennek mindkét oldalon ilyen anya van, de itt a meleg oldalon, ahol bemegy a falba, itt nekünk a falba egy ilyen részbetétes műanyag idom be van építve, a vakolat fogja, és abba egy ilyen apa oldali, itt mutatom, egy ilyen, hol van, egy ilyen apa, menetes apa kell, tehát ehhez a bekötéshez egy olyan csövet kellett vennem, aminek az egyik oldala anya, a másik oldala apa, és mindkettő ilyen 1/2-es méretű. Na és itt van, erről a csatlakozásról beszéltem az előbb, hát látod, hogy itt már el is kezdett penészesedni. Most bezzeg pont abba hagyta, nem tudom nektek megmutatni, hogy folyat, de amúgy úgy van, látod, hogy ez a rész, ez oda bele van csavarva a falba, és ott ilyen teflonos tömítőszalaggal van tömítve, és azt a tömítést cseréltem ki, mert azt hittem, hogy ott folyat, de nem. Itt egyel kijjebb ennek a csőnek a töve, nem itt a menetnél, hanem ennek a csőnek itt a tövénél, ahol ez a menetes részhez ez a rész csatlakozik, ott kezdett el folyatni, és itt szivárgott, azt nem lehet tömíteni, ez gyárilag van valahogy így összesajtolva, tehát hogyha ott folyat, akkor azt az egészet egyben cserélni kell. Mert úgy van, nézd meg, itt mutatom, hogy ugye itt ez az anyarész, ez itt el tud forogni, és egy ilyen gumi tömítés van benne, itt valami meg tudom talán mutatni, és akkor ez így el tud forogni, de a másik oldalon az viszont nem forog el, hanem az fixen van ide belerögzítve a csőnek a vége, tehát hogyha itt szivárogni kezd, akkor azzal egyszerűen nem lehet mit csinálni, hanem cserélni kell az egészet, úgy van így rásajtolva ez egy ilyen fém karima, és azzal, abba gondolom van belül valami tömítés, de minden esetre ez nem szétszedhető, hanem akkor ezt az egész csövet cserélni kell, de hát szerencsére ilyen olcsó. Na, a lényeg, hogy most az jön, hogy le kell szedni ezt a régi csövet, csak hát ugye a boiler tele van vízzel, most nekünk úgy van megoldva amúgy, hogy egy ilyen okos konnektorral van a boiler bedugva ide az alatta lévő konnektorba, és ezt az okos konnektort, ezt időzíteni szoktuk, úgyhogy gyakorlatilag 11 óra, délelőtt 11-től délután fél 5-ig kap áramot a boiler, méghozzá azért, mert hogy addig a napelemrendszer jó eséllyel termel, és hogy olyankor fűtse fel magát a boiler, amikor a napelemek adnak áramot, hogy azt ne a hálózatból pénzért vett árammal kelljen ugye a vizet melegíteni.
De most kihúztam, hogy ne melegítsen, nem szükséges, hogy most forró legyen benne a víz. Egyébként ez, hogy 11-től délután 5-ig kap a boiler áramot, ez bőven elég, egy ilyen 2 óra alatt felnyomja magát, és akkor utána, hogyha használok belőle napközben, akkor még tud melegíteni, és utána az esti zuhanyzáshoz bőven elég, meg még másnap délelőttig is bőven kitart. Ez csak egy 80 literes boiler, de nekünk kettőnknek elég, és így megtartja a meleget. Na a lényeg, hogy most kihúztam, és ide egyébként a falra felszerelt konnektorra meg raktam, nem tudom mennyire látszik a kamerán, raktam egy ilyen nejlon zacskót, hogyha itt esetleg valamennyi víz csöpögne, akkor az ne menjen bele a konnektorba. Hiszen, hát ugye a boilerben víz van, az mindenképpen fontos, hogyha le akarjuk szerelni a kijövő melegvíz csövet, akkor mindenképpen a bemenő hideg víz csőnek a sarokszelepjét el kell zárni, mert akkor nem fog utánpótlást kapni, nem fog nyomást kapni a boiler, mert hogyha így leszedném a melegvízcsövet, hogy nem zárom el előtte a sarokszelepet, akkor elkezdene spriccelni itt ki a melegvíz a boilerból, hiszen a hideg oldalról nyomná a hideg víznek a nyomása, úgyhogy a bemenő oldalt mindenképpen el kell zárni. De hát még ilyenkor is tud folyatni a boiler, ugyanis, hogyha levesszük ezt a csövet, először ugye az előbb mutattam, hogy ez az oldali, az anyaoldal az el tud forogni, a másik oldal viszont nem, tehát mindenképpen azt kell először leszerelni, aminek külön ez az anya része el tud forogni, mert akkor a csövet nem akarja körbe forgatni, míg hogyha a másik oldalt kezdeném el kicsavarni, akkor a csövet is mert ez fix, ez az oldal, ez nem tud a csőtől ez a menetes rész külön forogni, hanem akkor az egész csövet akarná forgatni, és akkor a cső így betekeredne. Tehát először mindenképpen ezt az anyás oldalt kell leszerelni, és a boilerból ilyenkor folyni fog a víz, ugyanis ugyan nincsen hidegvíz utánpótlása, de itt ezen a melegvíz oldalon, ezen a csövön mindig föl tud menni egy-egy buborék, és amennyi buborék fölmegy, annyi víz meg le tud jönni, tehát így folyamatosan jönne belőle a víz, ezért én már előkészítettem ide egy ilyen, mutatom, egy ilyen speciális segédeszközt, ez kérlek szépen egy megfelelő alakúra faragott boros üveg dugó, amivel be fogom dugni ezt a bemenő melegvíz csövet, ami után leszettem róla a csőnek a végét, és utána majd ezt a másik oldalt is ki tudjuk szerelni, és így kiszedjük a csövet a helyéről. Amúgy is 2 soros rekesz van itt a boiler alatt, amiben az általam készített söröket tárolom, és ennek a tetejére most ide tettem egy lavort, hogy amennyi víz ki akar folyni, az abba folyjon, és akkor nézzük, leszedjük ezt hát már folyik is, hát ugye valamennyire nyomás alatt volt a rendszer, hiszen a víznyomás benne volt a boilerben. Ilyenkor esetleg előtte a csapon leeresztheted ezt a kevés víznyomást, ami ilyenkor rajta van a boileren, de nem muszáj, hogyha raksz alá valamit, most itt egy kevés, egy pár csepp kifolyt, és akkor látod, itt folyik, és ezért érdemes egy dugót nyomni bele, egyni, és akkor ez most az a parafadugó addig kitart, amíg itt dolgozunk. Most jön az, hogy itt ezt a másik oldalát is ennek a csőnek le kell szedni. Na most jön az, hogy ezzel a teflon szalaggal be kell tekerni ezt a falba bemenő végződést, hiszen befelé is ezzel kell majd, befelé pedig ezzel kell majd kezdeni, hiszen ugye, ahogy az előbb mondtam, ez itt merev,
és ezért először, míg a cső maga szabadon van, addig kell ezt a felét betekerni a falba, hogy a cső maga el tudjon forogni. És akkor így a teflonszalagot így viszonylag szorosan rá kell tekerni. Hozzáteszem, hogy én sem vagyok egy vízvezeték szerelő nagymester, tehát amit én mondok, azt nyugodtan kezeljétek fenntartásokkal. Nem vagyok szakmabeli, de csináltam már néhány ilyesmit, eddig jól működnek a dolgaim. Hát ez most még egy kicsit túl könnyen megy be, kell még rá egy kis szalag. Amikor azt érzed, hogy már úgy viszonylag nehéz csavarni befelé, akkor lesz jó, akkor fog kellően tömíteni, nekem legalábbis ez a tapasztalatom. És akkor ezután jön a másik oldalnak a felszerelése, ugye ez szabadon forog, és ebbe gyárilag itt van egy ilyen fekete gumitömítés, az fogja itt a csőnek a végéhez, a végénél a tömítést ellátni, úgyhogy elvileg ezt ugye nem kell tömítőszalagozni, hanem csak felcsavarni a helyére, hogyha nem nagyon rozsdás ennek a csőnek a vége, ami sajnos valamennyire, de akkor valószínűleg jól fog tömíteni. Egyébként azt nem értem, hogy ezeknek a bojlereknek miért olyanra csinálják meg ezeket a csöveit, hogy rozsdásodni képes anyagból, és akkor ennek a csőnek a vége itt elrohad, és onnantól kezdve nem fog tudni semmiképpen normálisan tömíteni. Most nézd meg, megmutatom közelről. Hát nem tudom így mennyire látszik a képen, de itt a csőnek a végénél itt tiszta rozsdás, és ezért ott már ugye nem annyira jól fog tudni tömíteni, hát reméljük a legjobbakat, hogy most még majd bírja. Na és hát akkor elvileg kész vagyunk, most van az, hogy vissza kell nyitni a vizet, és megfigyelni, hogy sehol nem folyat-e. Most ilyenkor ugye visszakapja a boiler a víznyomást, és akkor hozok egy zseblámpát, és megnézzük közelről a csatlakozóknál, hogy folyat-e. Nem látok folyást, nyilván majd rá kell még nézni 1-2 óra múlva is, hogy nem szivárog-e. És akkor itt ez meg a másik. Itt is megtörlöm a körbe mindenhol. Ó, bazd meg. Hát, ez sajnos szivárog. Méghozzá itt a tömítésnél, amit én tekertem rá, tehát ezek szerint még kell rá több, úgyhogy most szedhetem szét megint az egészet, ide tekerhetek még több tömítőszalagot, és rakhatom össze megint. Bazd meg. Ja, de basszus, hogy ennyi van ezen már csak gyakorlatilag 1-2 tekerésnyi, ez már nem lesz elég, úgyhogy akkor most a műhelyben keresek még, remélem még van szalag vagy zsinór, ilyen tömítő. Na hát végül is ilyen szalagot nem találtam, hanem ilyen csőben egy tömítő zsinort találtam, ami tulajdonképpen ugyanazt a célt szolgálja, mint a szalag, csak ez egy ilyen, várjál, próbálom mutatni,
Ez egy ilyen vékony műszelas zsinór, ami valamilyen anyaggal így át is van egy kicsit így itatva, egy ilyen, nem is tudom, kicsit ilyen, mintha ilyen viaszos lenne, olyasmi. No mindegy, a lényeg, hogy ez ugyanezt a célt szolgálja, viszont én most nem fogom ezt a kettőt keverni, hanem szétszedem, letekerem róla az előbb rátekert összes szalagot, és helyett föltekerem ilyen zsinórral, összeszerelem újra. Most ezt nem fogom részletesen mutatni, csak így gyorsan végigpörgethetitek. Ugyanazt fogom csinálni, mint az előbb. I stomp on the beat like I'm breaking concrete. My mind elite when the venom compete. I walk the rhythm like tango deceit. Bars unholy like a cursed habit. Tongue swing wild like a dragon habit. Fast when I stab it, you can't outgrasp it. I flip the script like a thief in transit. I spit rhyme from the low end ditch. Flow so raw it'll tear your stitch. My fist with one hit lick. Whole grid flip like a Shaolin switch. I'm the mask in the fog when the roof caves in. Claws in the dark with adrenaline grin. Goes smoke spin when the chaos begin. A tiger in the night with a molten chin. I'm the venom in the monk cup. Rage in the teacup. Breaking the beat up. Sliced and recut. Street cut. Deep cut. So shut. I strike so fast even death wakes up. The chain was shakes when my spirit roams. Razor bells ring from the mountain dome. 36 bits in the monochrome. My style made a hold your. I split atoms in the rhythm like a jizzy incision. Heavy mental transmission with surgical vision. My decision collision with supreme precision. Knock off through the beat like a scholar's revision. Lines ricochet off the dungeon bricks. Na most jónak tűnik, úgyhogy ennyi. Remélem, hogy tudtam segíteni nektek, hogyha folyat a flexibilis cső, akkor hogyan érdemes kicserélni. Nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb, mert folyton van mit csinálni itthon. Na, sziasztok! Off the dungeon bricks, sharp like scripts in assassin flicks. My math conflicts when the shadows mix. I'm the monk in the grid with apocalypse tricks. Room one done, but we barely begun. 36 chambers and this is just one. 36 chambers, strike with fists of anger. Dirty monk danger, grid rearranger. We carve the world like a righteous mangler.